Na sziasztok srácok, én Dani vagyok, és üdvözlök mindenkit ebben a mai videóban, amelyben a kezdőjátékosoknak szeretnék egy kicsit segíteni. Lehet, hogy olyanoknak is segítségére lesz mondjuk ez a videó, akik régebb óta játszanak a játékkal, mert hogy most mutatni fogok 5 plusz 1 pénzszerzési lehetőséget, amellyel mindenki könnyedén meg tudja szerezni az első 1 millió dollárját a GTA Online-ban, amit talán mindig a legnehezebb egyébként megszerezni, bármelyik online játékról van szó, nem csak a GTA, de a GTA-ban aztán különösen. Mindezt pedig úgy, hogy bármiféle feltétel vagy ráfordítás nélkül fogjuk csinálni, mert hogy nem kell hozzá semmi más, csak ti, a játék és ez a videó. Szóval mutatom is, hogy hogyan szerezhetitek meg a hőn áhított első 1 millió dollárotokat. Első, Bounty Target. A Bounty Target egy játékbeli karaktertől, Mouth-tól kapott mini küldetés sorozatot jelent, aminek a keretén belül, ha megtalálunk és leszállítunk egymás után 5 darab targetot, akkor egyrészt kapunk összesen 50 ezer dollárt, illetve megszerezhetjük a Stone Hatchet fegyvert, amivel egy kihívás teljesítése után még 250 ezer dollárt tudunk bezsebelni pluszban. A kihívás lényege, hogy öljünk meg ezzel a kőbaltával 25 embert, a jó hír, hogy ez a 25 ember lehet akár NPC is, nem kell, hogy igazi játékos legyen, így aztán gyorsan meglesztek vele, és már landol is a számlátokon a 250 plusz 50 ezer dollár, tehát összesen 300 ezer dollár, és már csak 700 kell az 1 millióhoz. Minden részletet megtaláltak a leírásban lévő első linken, ugyanis volt már erről a kihívásról korábban videóm, azt nézzétek meg, és menni fog könnyedén. Második, Los Santos Slasher. A GTA Online-ban jelen van egy mániákus sorozatgyilkos, akinek a levadászásával nem kevesebb, mint 300 ezer dollárt tudunk összeszedni, ehhez csupán meg kell találni az előző gyilkosságoknak a nyomait, és várni, hogy a gyilkos megjelenjen. Mikor ez megtörténik és sikeresen meg tudjuk ölni, kapni fogunk egyszer kézbe 50 ezeret, illetve számlára is 50 ezer dollárt, majd ha teljesítjük a kihívást ezzel a fegyverrel is, ami egyébként nem más, mint hogy 50 killt kell szerezni vele, szintén lehet akár NPC-ket is ölögetni, akkor további 200 ezer dollár jutalommal részesülünk, tehát ahogy mondtam is 300 ezer dollárt fogunk szerezni, így pedig már csak 400 ezer dollár kell az 1 millióhoz. Az útmutató videónak a linkje a Los Santos Slasherhöz szintén ott lesz a videó leírásában. Harmadik, Treasure Hunt. Egy kincskeresés keretén belül, mely egy e-mailben lévő képpel kezdődik, szintén nagy összegekre tehetünk szert, ugyanis ha itt is sikerül az összes nyomot felderítenünk, akkor egyrészt megszerezzük a Double Action Revolvert, másrészt pedig feloldunk egy újabb kihívást, ami pedig arról szól, hogy szereznünk kell ezzel a fegyverrel is 50 killt, de itt viszont már van kritérium, mert hogy headshot kell, hogy legyen, ha viszont ezzel is megvagytok, akkor nem kevesebb, mint 250 ezer dollárt fogtok kapni, illetve az 5 darab felderített clue-ért 25 ezeret, tehát összesen 275 ezer dollárral lettünk gazdagabbak, és így 875 ezer dollárral rendelkezünk, ami azt jelenti, hogy mindössze 125 ezerre van szükségünk az üdvösséghez, az útmutató videó linkje pedig ismételten ott lesz a leírásban, nézzük, hogy hogyan tovább. Negyedik, Time Trialok. Igen, kezdőként és már profi játékosként is egy nagyon jó lehetőség pénzszerzésre a Land Vehicle-os Time Trial, azért csak ezt mondom, és az RC Banditósat nem, mert ahhoz nyilvánvalóan kell egy RC Bandító, ami kezdőként nem valószínű, hogy lesz, úgyhogy maradjunk a sima Land Vehicle-os Time Trialoknál. Ezeket a térképen egy ilyen kis lila-fekete stopperóra fogja jelölni, minden héten csütörtökönként jön belőlük egyébként másik, és mindegyikért első teljesítéskor 101 vagy 102 ezer dollár üti majd a markotokat, csupán a megadott időn belül kell beérnünk. Vannak ebből is nehezebb és könnyebb pályák, de azért azt nagy általánosságban el lehet mondani, hogy a legtöbb az teljesíthető. Érdemes mindig beírni a YouTube-ra az adott time trialnak a nevét és kifogadni egy rakás videót, és ott ki tudjátok választani a számotokra a lehető legjobb és leggyorsabb útvonalat, ezáltal pedig szinte biztos, hogy fogjátok tudni teljesíteni. Ha pedig megvan, akkor már ott is van és landol a számlátokon az említett 101 ezer dollár, tehát 976 ezer dolláron állunk jelenleg. Nézzük, hogy a maradék miből tevődik össze. 5. Dupla és tripla szorzós küldetések. A maradék összeget leginkább dupla és tripla szorzós küldetésekkel és játékmódokkal érdemes összeszedni szerintem. Ezeket a menüben tudjátok elérni, és csak úgy, mint a time trialoknál, ezek is minden héten változnak. Van, hogy jobban fizető jobok vannak, van, hogy egy picit rosszabbul fizető jobok vannak, így szorzózva, hogy így fogalmazzak. Ezekről minden héten tudtok tájékozódni a csatornámon, mert hogy csütörtökönként mindig töltök fel ilyen heti frissítéses videókat, amiben erről is szó van. Ami biztos, hogy a fennmaradó 24 000 dollár gyakorlatilag néhány perc alatt teljesen simán össze lehet velük szedni,
és így már meg is van az első 1 millió dollárja minden kezdőnek, aki követte a videóban látottakat. Hogy ezzel a megszerzett 1 millióval mit is érdemes a leginkább csinálni, arról nagyon szívesen csinálok a későbbiekben videót, hogyha van erre igény. Nagyon remélem, hogy tudtam segíteni ezzel a videóval, és hogy hasznos volt számotokra. Hogyha van olyan barátotok, ismerősötök, akivel szívesen megosztanátok ezt a videót, mert hogy szerintetek mondjuk segítségére lehet, akkor nyugodtan tegyétek meg. Ha pedig nem szeretnétek lemaradni a további tartalmakról, kérlek iratkozzatok fel, ha lájkoljátok is a videót, az már tényleg csak habatortán. Köszönöm szépen előre is mindenkinek. Legközelebb pedig találkozunk, én Dani voltam. Sziasztok!